ezt. Hát. Úgy. Így. Úgy. Öntsed, babám. Úgy. Nagyon ügyes vagy. Szépen elterül magától. Fogjad, baba, ne boruljon mellé. Úgy, fogod? Akkor belekotrom. Fogod? Fog. Így. Na, kotorjál te is egy kicsit rajta. Jó? Így. Úgy. Fogod? Fogod? Most én fogom, nem úgy, csak így lefelé. Jó? Már a súlyjától bele folyik szépen, csak itt kotorgasd. Jó? Így kotorgasd egy kicsit. Úgy, nagyon ügyes vagy. Úgy. Ügyes vagy. Úgy. Hoppá. Na jó. Igen, az a baj, hogy neked pont a bal kezedre esik, nem esik kézre. Na, apa, készen vagyunk. Mehet a sütőbe. Ma hát a micsodába? Hát a sütőbe. Meg kell sütnünk. Ne bántsad be. Kiesik a kezembe. És minden ilyen száros szász. Hát nem lesz sáros. Vigyázz le, ne eszünk. Jó. Na, nyelvecske, megkóstolod, mit csináltunk? Milyen? Jó. Jó? Nem kész többet? Nem.